azt lehet nagyon jól érzékelni, hogy ez a költözés egy kicsit úgy, mint az otthoni költözés, amikor otthon pakolunk, hogy nem egyszer mozdítjuk meg a tárgyakat, mert ugye először kisebb csomagokat, összehordjuk az egyformákat, mi fér a kamionba hátulra, mihez elég egy kisebb autó, hogy nagyon-nagyon sok mindent kell mérlegelni, mert gyakorlatilag nem lehet standardizált megoldásokat kidolgozni. Kb. 215 000 tárgyról beszélünk, ami meg fog mozdulni, csak idén fölkerült QR kód most egy pillanatban 109,5 ezer műtárgyra, és elkészült egy kb. 46 000 digitális fényképfelvétel. Ez azt jelenti, hogy minden nap, minden raktárban munkacsoportok kézbe fogják, leellenőrzik, kinyomtatják, fölrakják, javítják, visszahelyezik, és hát ez a mechanikusnak tűnő favágó munka zajlik, miközben egyébként olyan tárgyakat veszünk kézbe, amit lehet, hogy 40 éve nem mozdítottak meg. És tulajdonképpen a tárgyak, ahova majd átkerülnek, ugye van képünk, meg van vízió, meg van tervünk erről a raktárról, de nem minden modellezhető le előre. Mindent, ami a költözésünk előkészítése során zajlik, nyilvántartási, restaurálási, szerkezetmegerősítési, fényképezési, tehát bármilyen munka, tulajdonképpen ezekkel a térbeli adottságokkal kell dolgoznunk, hogy valamit megmozdítunk, és nem feltétlenül fér el, amit lepakolunk, vagy nem feltétlenül lehet ugyanúgy visszatenni. Annyira szűkek a tereink, az utolsó négyzetcentiméterig beépített, besalgózott, bepolcozott tereink, hogy nem nagyon lehet nagy közönség számára ezt ilyen transzparensé tenni. Az elektronikus nyilvántartó rendszerünkhöz fejlesztettünk egy QR kódos modult, amely egyedi QR kód azonosítókat képes minden leltári számhoz, tehát minden tárgyhoz rendelni, és ezeken a QR kódokon keresztül fogjuk tudni tömegesen mozgatni a tárgyakat ezeknek a beolvasásával. Sokan kérdezik, hogy mit csinálunk, mióta be vagyunk zárva, hát nem unatkozzunk, bár a munka, amit végzünk, az a kívülállók számára talán nem annyira látványos. Aki múzeumban dolgozik, annak a vállán van egy óriási nagy felelősség, hogy itt 150 éve ő gyűlik az anyag, és gyűlik az információ. És hogy ezt a kettőt kell tulajdonképpen folyamatos gondozással olyan színvonalon megőrizni, hogy mindig meg lehessen új hangon, meg új eszközökkel szólaltatni. A Néprajzi Múzeum Afrika gyűjteményében, amely 10.500 tárgyat foglal magába, közel 2800 tárgy csoportosítható a fegyvereknek a kategóriájába. Ezeken belül 125 darab pajzsunk van. A pajzsoknak a formája nagyon jellegzetes Afrikában, hiszen ezzel törzsi identitást is kifejeztek. Itt például Kongóból, az Azande törzstől találunk egy pajzsot, ez egy gyönyörűen elkészített darab. Ezek éppen tisztítás alatt vannak, és különböző restaurátori munkálatokat is el kell végezni rajtuk, hogy biztonságos állapotban lehessen őket szállítani. Ez egy ugandai pajzs, ez egyrészt önmagában egy műremek, hiszen fa alapra egészen vékony növényi rostokat vartak föl gyakorlatilag, és egy nagyon szép formája van, de egy másik műremeket is látunk benne, méghozzá a restaurátor kollégának a munkáját, aki ezt a pajzsot előkészítette egyáltalán arra, hogy csomagolni lehessen. Az afrikai pajzsoknál nagyon sokféle forma van, és nagyon sokféle anyag. Úgyhogy ez igazán egy kihívást rejtegető tártípus mindenkinek a számára. Tehát aki leírja, a muzeológus számára is, a restaurátor számára is, de még a fotós számára is, tehát hogy úgy alátámasztani ezeket a tárgyakat, hogy szépen le lehessen őket fotóztatni. Tehát, hogy ez a 125 pajzs, ez mindenki számára egy elég nagy munkát jelent, de szeretjük őket.
Sajátos helyzetben működik most a Néprajzi Múzeum. A látogatókerület zárva van, igazából a színfalak mögött bezárást is indokolva egy teljesen a hagyományos vagy hétköznapi működéstől eltérő költözés előkészítés zajlik. Egy költöztetésnél kimondottan óriási a felelőssége az állományvédelemért felelős szakembereknek, a restaurátoroknak, megfelelő ritmusban, időben, de mégis a lehető legnagyobb odafigyeléssel, az egyedi tárgyakhoz kapcsolódó tudással rendelkezenek, és ebben szerencsére a munkatársaink felkészültsége garanciát jelent számunkra. Ebben a régebben kiállított térként funkcionáló épületrészben jelenleg restaurátor műhelyek lettek kialakítva. Ebben a térben zajlanak a kompozit tárgyak szerkezeti megerősítései, tisztítási munkálatai, illetve csomagolása is. Az itt látható tárgyak rendkívül összetettek és érzékenyek. Nagyon sokféle anyagfajta található egy tárgyon, tehát itt látunk fémrezgőket, papírvilágokat, textilből készült elemeket, épp úgy, mint viaszból készült kis virágokat. Ezek különösen érzékeny tárgyak, mind a raktárban való elhelyezésükhöz, és természetesen a szállításhoz is speciális dobozokra van szükség. A tárgyak igényeinek megfelelően ezek egyesével készülnek el. Türelmüveget restaurálok, sérült állapotban került hozzám. Elsősorban a szerkezeti megerősítés, illetve a töredékek egyben tartása a feladatunk. Ez egy szamurájpáncél, az Ázsia gyűjteménynek a része, és ez pedig magának a páncélnak a nadrág vértje. És akkor a száraz tisztítás és a fémnek a száraz tisztítása zajlik, valamint a textil részeknek a száraz tisztítása. Lehet, hogy ránézésre elsőre épnek tűnik, de egy nem megfelelő kézbevétel során ez szakadhat, törhet. Ezért kell mindig úgy hozzányúlni, hogy a legnagyobb figyelemmel. Ezek ilyen tapasztott mékasok, és a fő probléma velük az, hogy az idők folyamán ez a tapasz elengedett a kosártól, a fonástól. A javításuk, a restaurálásuk, hát ez egy macerás folyamat. A gyűjtemény 29 000 tárgyból áll, ebből körülbelül 2500 darab az üveg, a többi az kerámia, egy kis része porcelán, van körülbelül 3000 keménycserepünk, a nagy része viszont a népi fazekasság terméke, edények és kályhacsempék. Jelenleg mindegyik tárgy a polcon várja a munkát, ami a letisztításukat, lemérésüket, lefotózásukat és a QR kóddal való ellátásukat jelenti, és aztán ide visszakerülnek, várva a közvetlen csomagolást. Gyakran járunk úgy, hogy a megfogás is problémás, mert lehet látni, hogy össze vannak ragasztva. Tehát még a tárolásuk sem mindegy, hogy milyen módon van. Ez például kifejezetten éppen azért jó, mert a sérült, meg restaurált, ragasztott tárgyak is jól tudnak így tárolódni, és ez nagyon gondos csomagolást igényel, hiszen ezek mind törékeny tárgyak. Az új épületben reményeink szerint lesz egy nagy kerámia kiállítás, és az azokhoz kiszemelt tárgyakat már most különleges jellel látjuk el, hogy a restaurátorok és mi tudjunk akkor is dolgozni velük, ha az egész gyűjtemény dobozokban áll. Az új helyen ilyen módon látni a tárgyainkat nem lehet majd. Tömör tárolás lesz, sineken guruló fémszekrényekben, ami
Abból a szempontból előnyös a tárgyaknak, hogy ugye a por nem lepi, tehát pormentes tárolás lesz, viszont a szem elől teljesen el lesznek zárva. Én személy szerint kicsit sajnálom, hogy azt az élményt, hogy itt köztük járhatok és így gyönyörködhetek bennük, ez nem lesz. Tudjuk, hogy az új raktárainkban a berendezésekkel milyen páratartalmat, milyen hőmérsékleti viszonyokat lehet majd megnyugtatóan hosszú távon létrehozni, meg azt is tudjuk, hogy olyan szekrényeink lesznek, amiket gombnyomással lehet, ugye a tömör raktározás gombnyomással kinyitható ilyen szekrény egységekből áll majd, de azért ezt mégiscsak el kell képzelni, mert hogy nincsenek ilyen, még nyomokban, még részletekben sincsenek ilyen színvonalú raktártechnikai megoldásaink. Ebben a teremben most az Ugocsa megyei Magyar Komját falunak görögkatolikus templomából való ikonosztást láthatjuk. 1913-ban bontották le ennek a kis falunak a templomában lévő ikonosztást. Azóta, tehát több mint 100 éve szétszedve hever múzeumi raktárakban. Mindenképpen egy nagyon izgalmas feladat volt ezzel foglalkozni, hiszen egyáltalán az, hogy sikerült így kirakni, ebben már nagyon sok munka van. Most zajlik ennek a ikonosztáznak a digitalizálása is, az egész anyagot beleltározzuk. Ezek a nyilvántartási adatok azért szükségesek, hogy a későbbiekben a tárgyakat be tudjuk azonosítani, hogy kereshető legyen, tehát a kutatási célra is nagyon fontos, hogy az adatokba tudunk keresni akkor, hogyha le van írva pontosan, hogy milyen anyagból van, honnan való. Hogyha valamelyik elvesztés számát ugye vissza tudjuk azonosítani a méretadatokkal, leírással, illetve minden rekordhoz készítünk aztán QR kódot, ami hát az általános munkát is segíti, de most a költözésben nagyon fontos szerepet fog kapni. A múzeumnak abban a terében vagyunk, ahol a bezárás előtt a gyerekeket fogadtuk, és kézműves foglalkozásokat tartottunk, előadásokat. Most ez a helyzet megváltozott, bezárás után virtuálisan próbáljuk a velünk kapcsolatban lévő iskolákkal, gyerekekkel tartani a kapcsolatot. Éppen most a téli ünnepkörről készítünk egy ilyen anyagot, amely a pedagógusoknak is segítségére lehet az ünnepkör feldolgozásánál, illetve olyan feladatokat próbálunk beletenni, amelyeket a gyerekekkel el tudnak készíteni, például ilyen betlehemi bábus figurákat, illetve az adventi naptár hajtogatásának a módját is megismerhetik. Az itt látható dózokban a kommunikációs főosztály anyagait rendezzük, illetve a múzeumpedagógiai szakmai anyagokat, amelyeket majd az adattárnak fogunk átadni. Ez is egy nagyon-nagyon sokrétű válogatást és megfontolást igénylő feladat, hogy mindent ne rakjunk el, hanem csak a legszükségesebbeket, de itt a dobozok mennyiségéből látszik, hogy itt a bezárást megelőzően nagyon intenzív élet folyt a kommunikációs főosztályon, és rengeteg rendezvényünk volt. Számos olyan projektet valósítottunk meg, és tervezünk ilyeneket a jövőben is, mint például a fesztiválokon való jelenlét. Ezzel párhuzamosan komoly tudományos projektek zajlottak és zajlanak az intézményben, melyek eredményeit a szakmai közönség számára is igyekszünk közreadni, konferenciákon, tanulmánykötetekben, internetes publikációkban is hozzáférhetővé tenni. Tehát igyekszik az egész szakmai közösség, tehát a múzeum különböző területeit képviselni képes szakmai közösség a nagyon nagy megterhelést adó feladatok mellett is a lehetőségekhez mérten jelen maradni, mind a közéletben, mind pedig a szakmai tudományos tevékenység területén. Most elsősorban a költözésről beszélünk, de ezzel párhuzamosan zajlik egy olyan feladat is a múzeumban, ami egyébként egy éppen nem költöző intézmény számára is nagyon komoly
kihívás lenne önmagában is, még ez az új feladat ugyanis egy teljesen új állandó kiállítás, pontosabban több új állandó kiállítás előkészítése, megtervezése és kialakítása, és hát ebben is érintettek a jelenleg itt dolgozó kurátorok, muzeológusok, múzeumpedagógusok is. Személy szerint számomra is egy nagyon inspiráló feladat, ezért is pályáztam meg a következő 5 évre is folytatásként a főigazgatói feladatokat. Én abban bízom, hogy mikor ez a ciklus letelik, akkor már egy teljesen békésen átköltözött és minden szempontból az új helyszín minden kiválódottságot felhasználni képes, megújult néprajzi múzeum fog a Városligetben működni. Akik ma a Néprajzi Múzeumban dolgoznak, és ezt a költöztetési feladatot bármelyik fázisát végzik, ők mind fölismerték azt, hogy ez az intézménynek, ennek a gyűjteménynek egy hatalmas lehetőség, és egy óriási adósság a gyűjteményeink, a műtárgyaink felé, és itt mindenki igyekszik a lehető legjobban elvégezni a munkáját, pont azért, hogy ezt az adósságot méltóképpen leruhassuk.